Fazekas Gábor, a Magyar Késportál késkészítő tagja. Az önök szervezetének szintén szerepe van most is, és szerepe volt az óvoda felújításában. Hogyan? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok én is! A Magyar Késportál a késkedvelők és késkészítők legnagyobb magyar internetes fóruma. Ugyancsak 2 éve működik, de jelenleg közel 1200 regisztrált felhasználónk van. És egymást éltársnak hívják, ugye? Bocsánat. És egymást éltársaknak hívják, ugye? Igen, ez egy ilyen kis helyi szokás. Most az internet a kapcsolattartási lehetőségeken túl rendszeresen szervezünk különböző rendezvényeket, találkozókat is a tagok között. Ez az 1200 fő, ez már meglehetősen nagy kapcsolati hálónak minősül, és hát mindenki tudja, hogy az ország bizonyos részeit ugye komoly árvízi károk érték, és sokan sok módon próbáltak segíteni ebben a nehéz helyzetből, de a segítségből, jó szándékból sosem elég. A legutóbbi egyik találkozónkon Szántó Szabolcs barátom és kollégám vetette fel azt az ötletet, hogy próbáljuk a magunk módján mi is tenni valamit. Hát a világot megrengetni azt nem tudjuk, ebben biztosak voltunk, de a kicsi is jól jöhet a bajba jutottaknak. Úgyhogy abban maradtunk, hogy készítsünk egy kést többen közösen, és ezzel próbáljuk meg ösztönözni a Késportál tagságát, hogy adományozzon az árvízkárosultak javára. Na most ez a kés, ez meglehetősen kacskaringós utat járt be, amíg elkészült, de pont ettől lett különleges és egyedi darab. Először Szántó Szabolcs elkészített egy remek kovácsolt pengét, aztán ezt elküldte nekem, én díszítőmaratásokkal láttam el, majd tovább küldtem Fábián Péter késkészítő kollégánknak, aki elkészítette a markolatozást, aztán visszaküldte nekem, én pedig még egy kicsit piszkálgattam a markolaton, ezután pedig elküldtem Rajkai Gábor bőrműves barátunknak, aki a tokot készítette el. Ezek után, miután ez az árvízi késnek nevezett darab elkészült, a Késportálon meghirdettünk egy akciót, hogy egy adott számlaszámra a tagok adományokat fizethetnek be, és az adakozók között pedig végül kisorsoljuk majd ezt a különleges kést. Most nagy örömmel mondhatom, hogy 120 000 forintnyi adomány gyűlt össze, amit a Felsőzsolcai óvodának utaltunk át, illetve pontosabban az óvoda alapítványának a felújítások segítésére. Illetve, ha jól tudom, játékokat is juttatnak az óvodának. Így van, a tagság rendkívül lelkes volt, és a pénzbeli adományokon kívül egy játékgyűjtő akció is indult el, és ezeket a játékokat is átadtuk az óvoda vezetésének. Tehát személyes kapcsolatba is kerültek az óvoda vezetésével. Hogyan fogadták önöket? Az a szerencsénk, hogy ugye az 1200 fős tagságból szinte az egész országot leszedjük, így felsőzsolcai tagunk is van, aki személyesen felkereste az óvoda vezetőjét, egyeztetett vele, és hát nagy örömmel fogadták a kezdeményezésünket és az adományunkat. Nos, az ön történetéből többek között nekem az a tanulság, hogy ugye nem olyan hatalmas összeg gyűlt itt össze, mert 120 000 forintról beszélünk, de nagyon fontos az, hogy ahogyan ön is fogalmazott, nem kell megrengetni itt a világot, meg a földet feltétlenül egy adománnyal, hanem egész egyszerűen nyitott szívvel, amink van, meg amire lehetőségünk van, azzal próbálni segíteni. És az is hatalmas dolog. Az ottaniaknak is, meg talán azoknak is, akik segítenek, nem? Mert hogy ez azoknak is ad. Ebből indultunk ki mi is, hogy ahogy mondtam is, biztos, hogy nem tudunk versenyezni nagy cégek, illetve állami központi adományokkal,
de a pici is jól jön, és ha sok pici gyűlik össze, akkor pedig abból nagy lesz, és az biztos, hogy előre viszi a munkákat és a felújítást. Nagyon szépen köszönöm, Fazekas Gábort, a Magyar Késportál késkészítő tagját hallották arról, hogy ők hogyan segítenek az árvíz károsultakon, és történetük példa lehet arra, hogy merjünk akár kicsit is adni, mert az is hatalmas segítség, és hogy ezt megtehessük, idén az augusztus 20-i rendezvények is az összefogás jegyében zajlanak majd, és arról, hogy